Valahogy éreztem, hogy ez lesz az új kedvenc részem. Jól éreztem. Sziasztok, én Csenge vagyok, és elérkeztünk a következő videómhoz, melyben folytatnám a Chosen 4. évadával kapcsolatos sorozatomat. Az előző videóban az első részről beszéltem, melyet meg tudtok tekinteni ide kattintva. Ma pedig a második részről fogunk beszélni, ami frenetikus volt. Lehet, hogy az évadban is megmarad ez a kedvenc részemnek, bár még ne szaladjunk előre, ugyanis még van hátra 6 rész. De akkor most, visszatérve a második részhez, kezdjünk is neki és elemezzük. Aztán, aki már megnézte, várom kommentbe a véleményeket, ez is ugyanúgy fent van magyar szinkronnal, magyar felirattal, úgyhogy meg tudjátok nézni. És ha érdekel titeket ez a videó, tartsatok vele! A második rész intrója az csendesen, lassan, szépen indul, ahol Jézus láthatjuk, hogy egyedül van, gondolkodik, és elképzeli, hogy szembe jön vele Keresztelő János a bilincsektől megszabadulva, de rájön, hogy ugye már nincs, és ezért szomorú, sír, és gondolkodik, elmélkedik, gyászolja őt. Utána pedig azt láthatjuk, ahogy találkozik Andrással, és megbeszélik az érzéseiket egymással. Ugye András azért teszik említésre méltóvá János halálával kapcsolatban, mivel a Bibliában is olvashatjuk, hogy ugyan nem csak András meg Fülöp, hanem már sok tanítványa volt akkor Keresztelő Jánosnak, vagyis többen, de ugye őket említi a Biblia, hogy ott voltak, még mielőtt Jézus elhívta volna őket, és ezért tulajdonítanak Andrásnak és Fülöpnek nagyobb jelentőséget. Ezen belül még nagyobbat kap András, hiszen ő egy érzékeny karakterű jellem, személy a Chosenben, és nagyon tetszik, ahogy átbeszélik ezeket, és ennek is van egy üzenete, hiszen nevetnek kínukba, és arról beszélnek, hogy már nem is tudom, mit ettek pontosan, valamilyen gyümölcsfélét, és hogy milyen száraz, és akkor mondja Jézus, hogy olyan száraz, mint Elizeus csontjai, és akkor nevetnek, és arról beszélgetnek, illetve megkérdezi András Jézus, hogy szabad ilyenkor nevetni, hogy nem egy csúnya dolog ez. De hát Jézus megválaszolja, és annyira jó a szöveg megint, hogy általában gyász közben, temetés közben törnek ránk a legnagyobb nevetések, ugyanis nevetnénk is, sírnánk is egyszerre, és nem tudjuk még az érzelmeinket hova tenni, dolgozzuk fel az eseményeket, és arról is beszél, hogy nem bűn nevetni gyász közben, hiszen ugyanúgy tisztelhetjük nevetés közben is azt a személyt, mint szomorkodás, depresszió közepette, és nem érdemes depresszióba esni, ez mindenkinek más, hogy ki hogy éli meg, és nagyon tetszett ennek az üzenete, szerintem sokan azonosulhatunk vele, és jó látni, ahogy nevetéssel folytják el a bánatukat, jókedvűek, tetszett ebbe az epizódba az, hogy több poén is volt benne, viszont nem is kell mondanom szerintem, hogy miért volt csodálatos ez a rész, maga szintén az üzenet, tehát nem voltak benne nagy csodák, nagy történések, hanem az üzenet, amivel nagyon sokan tudunk azonosulni, nem csak maga a gyásznak az átélése, ha valaki átéli azt, hogy egy szerettét elveszti, és hogyan dolgozza fel, hogyan gyászolja, de ugyanakkor a megbocsátás is, hogy gyakran történhet olyan, hogy valaki megbán minket, haragszunk rájuk, neheztenünk rájuk, és van, hogy nehéz megbocsájtani, vagy az elkövetőnek bocsánatot kérni. És ebbe a részbe erre nagyon nagy hangsúly volt fektetve. Ugyan a harmadik évadban is, talán az első résznél is volt már ilyen, de most nagyobb hangsúly volt rá fektetve, és nem is kell mondanom, hogy kiknek a karaktere volt kiemelve, ugye Máté és Simon, aki ebben a részben már Péternek neveztetik, úgymond, és hát na ez is az a történet, amit kiemelnék ebből a részből, hogy ebben szerepel az, mikor Jézus elmondja, hogy hogyan is fogja az egyházát felépíteni, és mivel a Péter kősziklát jelent, így kősziklára fogja építeni az egyházát, melynek alapköve, szegletköve Jézus Krisztus, és ugye elnevezi Simont Péternek. Na de ne is szaladjunk ennyire előre, én kiemeltem itt magamnak azokat a részeket vagy jeleneteket, amikről szeretnék nektek beszélni. Az elejéről induljunk, amiről már részben beszéltem, tehát Keresztelő János, Jézus, András, gyászról való beszélgetés, ki hogy dolgozza fel, és tovább haladva Jusszífot láthatjuk, az egyik farizeust, aki beszélget egy személlyel, egy emberrel, aki arról panaszkodik, hogy János halála óta nem tud aludni, és hogy mit tegyen, mert nem tud ezzel mit kezdeni,
És ugyan a farizeusok nagyon törvénykezőek voltak, meg nagyon komolyan vették a törvényt, viszont nekem tetszett itt az üzenet, hogy Jusszif a 91. Zsoltárt említi, és nekünk is van, hogy mondjuk félünk valamitől, és ez az igen nagyon bátorító, hogy aki a felségesnek rejtekében lakozik, a mindenható árnyékában nyugszik az, és ez egy nagyon bátorító, az egyik kedvenc Zsoltárom talán. Aztán Kajafást, illetve először Sammájt, aztán Kajafást láthatjuk beszélni. Egy gyűlésük volt, és Jézusról beszélgetnek, hogy akarják törbecsalni, meg hogy a rómaiakkal össze akarnak, úgymond szövetkezni, de hogy az a lényeg, hogy ugye mennyire nem bírják Jézust, és őt egy törvénytelen prófétának, valamint még rosszabbnak tartják, mint Asera vagy Baál isteneket, akiket imádtak bizonyos részben az emberek. Itt Cézára, Filippibe, ahova mennek Jézus és a tanítványai, pont láthatunk is egy ilyet, és hogy még ezeknél az isteneknél is rosszabbnak nevezik Jézus, szóval a farizeusoknak akkor fogalmuk se volt arról, hogy ki is Jézus Krisztus, meg még a tanítványoknak se igazán, hogy nem tud, tényleg láthatjuk ebben a részben azt, hogy keresik, hogy ki maga Jézus Krisztus, hogy ő miért is jött el a földre. Ők elhiszik nekik, hogy ő a messiás, és ezért is követik őt, viszont még nem tudják, hogy mi lesz a jövőben, nem értik. Tehát ezt például, ahogy említettem már az első részben is, Júdás az egyik az, aki azt hiszi, hogy harcolni kell vele, meg hogy az anyagi helyzetét támogatni, vagy így a szolgálatoknak az anyagi helyzetét, de ez nem erről szól, itt sokkal többről van szó, és nekem jó látni azt, hogy így megláthatjuk vizuálisan ezt is, hogy a tanítványok ezt így nem értették, és hogy hogyan rajzolódik ki bennük ez, és ahogy fejlődik a karakterük. És a farizeusok ugye még rosszabbak, hiszen ők meg nagyon elutasítják, törbe akarják csalni Jézust, úgyhogy ezt láthattuk, és ezután jön az a rész, amikor Cézára a Filippibe mennek, és nem is értik páran, tehát itt is a nem értettséget láthatjuk, hogy egy ilyen helyre viszi őket Jézus, ahol Asera kultusz van, ahol Baál kultusz van, ahol ezeket az isteneket imádják, és pont ez az üzenet, hogy Jézus oda viszi őket pont a kultusz közepette, ahol imádják ezeket az isteneket, és arról beszél, hogy ezen a kősziklán fogja felépíteni az egyházát, és hogy ilyen embereknek is kell hirdetni az evangéliumot, hogy nem szabad ettől megijedni, vagy nem szabad rosszként tekinteni rájuk, hanem nekik is hirdetni és bátornak lenni, és Keresztelő Jánost hozza fel példaként, hogy ő ezt is megtenné, és hogy tiszteljék meg ezzel. Na és azt még nem említettem, hogy a síva idején játszódik ez, és a síva azt jelenti, az héberbe hetet jelent, és ez volt az a 7 nap, amikor gyászolták azt, aki meghalt, ezzel tisztelték meg őt, és ezért is hozza fel Jézus példaként Jánost, hiszen őt gyászolják. És annyira csodálatos az, ahogy Simont elnevezi Péternek Jézust, és mi itt is találgatják, hogy az egyik tanítvány azt mondja, hogy némelyek Keresztelő Jánosnak gondolták Jézust, mások Illésnek, a harmadik Mózesnek, és nem tudják igazán, hogy ki ő, és Simonnak jelentetik ki. Ő mondja az igazságot, hogy te vagy Jézus Krisztus, Istennek a fia. És ekkor nevezi el Péternek. És csodálatos, és itt is láthatjuk Péteren, hogy nem érti, hogy most akkor őt miért nevezi át Péternek, most akkor ő lesz a leader, úgymond a vezető, vagy hogy ő ezen utána vitatkoznak is a tanítványok, hogy akkor ő most több, mint mi, ha ő a vezető, most akkor Jézus őt jobban szereti. És ez is elgondolkodtató, hogy tényleg a tanítványok akkor lehet nem értették, hogy most Jézus miért tesz különbséget, vagy hogy most ő mivel több, mint ő, akit ilyen névben ruház fel. És nem erről volt szó, csak nem értették még, és idő kellett, hogy ezt feldolgozzák, hogy ezt megértsék, hogy Simon miért is lett Péter, hogy nem azért, mert Jézus őt jobban szerette, csak egy példázatot mutatott be általa, hogy ezen a kősziklán fog felépülni az egyház. És Máté megunja, hogy veszekednek a tanítványok, úgyhogy oda megy Jézushoz. És itt az egyik fő üzenet, hogy a megbocsátásról beszélnek, és azért nem mer Máté bocsátot kérni Pétertől, mert az van benne, hogy úgyse bocsátana meg. Pedig simán csak megtehetné, mert az is lehet, hogy jól jön neki a végén. Viszont az előző cselekedeteihez
képest el is hiszem, hogy fél tőle, hisz azért Péter nem a legkedvesebb volt vele, érthető okokból, de elég durván bánt vele, kiabált vele, majdnem megverte még az első évadban, szóval nehéz lehetett rávenni magát arra, hogy bocsánatot kérjen, és csak Jézus hatására tudta ezt megtenni, és Jézus mondta neki, megkérdezte tőle, hogy ki is bántotta először a másikat. Viszont itt ez a rész nagyon tetszett, mert Máté hallgatott Jézusra, és ugyan kicsit izgalommal, félve, de oda ment Péterhez, ahogy már gyalogoltak tovább, és Péter ugyan meghallgatta, de nem a legjobban fogadta ezt, tehát ahogy bocsánatot kért Máté mindenért, elmondta, hogy miért is, akkor Péter csak elment, tehát egyszerűen nem tudta ezt feldolgozni. Annyira nem, hogy ő is oda ment Jézushoz, de még előtte láthatjuk azt, hogy éjszaka van, és ott van Ídönnel, és átbeszélik ezt a dolgot, hogy hú, hát akkor ő már Péter, akkor már nekem is így kell neveznem őt. És nagyon tetszik az a mondat, hogy Ídöntől, hogy sok Simon van, viszont csak egyetlen Péterrel találkoztam, és ebbe is ilyen különlegességet fedez fel a férjében. Na és számomra szintén nagyon elragadó az a pillanat megint, amikor gondolkodik Péter, nem tudja, hogy most ez miért van, hogy most ő hogy bocsásson meg Máténak azért sok rosszért, amit vele tett, hogy majdnem miattuk nem tudtak ennivalóhoz jutni, vagy miatta ment csődbe úgymond, és hogy ő megbocsásson ennek az embernek, mert közben visszaemlékezik arra, amikor ott volt a hajón, és próbált halakat fogni, de egy halat se tudott fogni, és hogy neki ez milyen nehéz idő volt, emiatt nem is tudott aludni, oda ment Jézushoz, aki pont kint imádkozott, ő se aludt, és fel is jön az a történet a Bibliából, a Máté evangélium a 18. fejezetében, a 21. verszaktól, ugyanott mondjuk úgy szerepel, hogy ott Jézus kérdezi meg Pétert, hogy hányszor is kell megbocsájtani az embertársainknak, viszont itt Jézus mondja neki, ami szerintem akár később vissza is jöhet ugyanez a történet, hogy már Pétert fogja megkérdezni, és ő mondja el, tehát ez mint egy tanulság, amit hallott Jézustól, de itt jön fel az, hogy még 70-szer, 7-szer is meg kell bocsájtani, és azt hiszem, már nem emlékszem, hogy ezelőtt a beszélgetése előtt volt az, hogy sétáltak a tanítványokkal, és Péter gondolkodik, vagy utána már, de talán utána, azért nem vagyok benne biztos, de ugye mennek a tanítványok, sétálnak, és annyira bírom András, hogy most is annyi poénja van, hogy például mondja neki Péter, hogy hát nem vetted észre, hogy nem tudtam egy szemhunyásit se aludni? És akkor mondja, hogy nem, én úgy aludtam, mint a tej. Nagyon bírtam, szóval András meg ezért szeretem. És láthatjuk azt, hogy tök jókedvű, olyan, mintha feldolgozta volna a gyászt, és van ilyen a mi életünkben, és aztán kiderül, hogy ez a további részekben is így marad-e, vagy kijön majd azért rajta a gyász úgy hivatalosan is. Fülöp is benne van, Fülöpöt most már egy új színész játsza, az előző Fülöpöt játszó színész valami miatt már nem szerepel a sorozatban, viszont egy új színészünk játsza, aki szerintem mondjuk még nem sokat láthattunk belőle, de az eddigiek alapján szimpatikus, de van egy mondata, ami engem hát nem fogott meg, de nagyon jó szöveg, hogy ezt így beletették. Amikor megérkeznek Cézára Filippibe, akkor azt mondja Fülöp, hogy üdv a pokolban. Majd, amikor Jézus kijelenti az egyházat, hogy hogyan is fogja felépíteni, akkor azt mondja, hogy a pokol kapui sem aratnak diadalt rajta, és nekem ez így tökre összecsengett a kettő, tehát szerintem ez nem véletlenül volt így megírva, vagy ha véletlenül is, akkor tök jól kijött, úgyhogy nekem ez így nagyon tetszett. És ami szintén, tehát, hogy láthatjuk, hogy Máté közben jegyzetel, és a Máté evangéliumában van leírva ez a történet. Fú, nagyon jó, hogy így bemutatják, hogy Máté jegyzetel. Na, sziasztok! Egy másik helyszínről jelentkezem be, ugyanis el kellett jönnöm otthonról. Viszont akkor itt fejezném be ezt a videót. Ugye ott tartottam, hogy mennyire jó, hogy ezt is ábrázolja a Chosen, ahogy Máté írta az evangéliumokat, és ugye az ő evangéliumában is szerepel ez, mikor Simont átnevezi Jézus Péternek, és kijelenti, hogy ezen a kősziklán fogja felépíteni az egyházat. És innen folytatva, amikor Péter elgondolkodik azon, hogy Máté tőle hirtelen a semmiből bocsánatot kér, és nem tud aludni, amikor ugye Ídönnel is beszél, és közben visszaemlékezik azokra a nehéz időkre, amikor
amikor szeretett volna halakat fogni, de nem sikerült neki az egész éjszaka alatt semmi. Ezután oda megy Jézushoz beszélgetni, és itt egy újabb érdekességet véltem felfedezni. Ezt említettem a videó első felébe is, hogy itt a Máté 18. fejezetéből szerepel az a történet, legalábbis annak egy részét láthatjuk, amikor Jézus mondja, hogy 70-szer, 7-szer is meg kell bocsájtani az embertársunknak. És érdekes módon, mikor sorolja a hibáit, vagy hogy sorolja Péter a sérelmeit Jézusnak, amiket Máté tett ellene, 7-et számol. És akkor Jézus mondja is, hogy hát a 7 a teljesség száma, és akkor így annyira jó, hogy így a 7-es számra rátérnek, hogy így jön össze a 7, hogy még 7-szer is, majd 70-szer, 7-szer is. Úgyhogy nekem ez feltűnt az epizódban. És ezután a beszélgetés után Péter is elgondolkodik, hogy tényleg kéne neki bocsájtani, de mégis nehezen jön neki össze, és akkor már a szép emlék is eszébe jut, amikor már leborult Jézus előtt, és hálát adott neki, hiszen csodát tett az életébe, halakat adott neki, ami előtte egy éjszakán át nem sikerült. Szóval eszébe jutnak a jó dolgok. És a legvége, a legcsodálatosabb az epizódnak, ami szerintem a fő pontja, vagy a fénypontja ennek az résznek, meg úgymond egy történelmi pillanathoz érkeztünk, hisz egy akkora fejlődést láthatunk, hogy ahonnan indult Péter és Máté kapcsolata, hogy igazából meg akarta őt verni, kiabált vele a második évad harmadik részében, mindennek elhordta, ami végül is valamilyen szinten jogos, mert nyilván nem tett vele szép dolgokat Máté, de nem is volt benne olyan vágy, hogy megbocsásson neki, úgyhogy Simonnak is, illetve már Péternek is lágyulnia kellett, és átneveztetik Péterré, és ahogy ő szépen, az ő karakter az évadok során így meglágyul, ahogy Jézust követi, és egyre újabb és újabb ember lesz, egy új emberré válik. Mátét is láthatjuk változni, ahogyan a kis félénk fiúból egy elkötelezett Isten, Jézus követő ember lesz. Szóval gyönyörű, és a végén látunk egy lágy Simont, egy lágy Pétert, még meg kell szoknom nekem is, hogy már Péter, egy Pétert, aki oda megy, megöleli Mátét, és azt mondja, hogy megbocsájtok, vége van, innentől kezdve minden más lesz. És ez csodálatos és nagyon tanulságos is, szerintem. Úgyhogy nekem ez a rész nagyon tetszett, nem is kell sokszor elmondanom, vagy többször, mert tényleg fantasztikus volt. És hamarosan jön a harmadik rész, azzal majd ismét jelentkezem. Én úgy hallottam, hogy ez egy elég megrázó rész lesz, úgyhogy most élvezzük ki, hogy ez az első 2 rész ilyen jó volt, és kíváncsian várom a továbbit. Remélem, hogy nektek is tetszett, és aki már megnézte, írjon nyugodtan kommentet, hogy tetszett, kíváncsi vagyok a véleményetekre. Legyen további szép napotok, sziasztok!